Dicsértessék a Jézus Krisztus, a katolikus krónikát látják. Jó napot kívánok! Engesztelő zarándoklat Magyarországért. Dr. Erdő Péter bíboros prímás Esztergom budapesti érsek mutatott be szentmisét, főpásztor elődje, Mindszenty József bíboros herceg prímás sírja felett az esztergomi bazilikában. A szentbeszédet Carlo Caffarra bíboros bolonyai érsek tartotta a nagyszámú zarándoknak. Fontosnak tartjuk Mindszenty bíborosnak az emlékét, a munkásságát, hogy ez ne menjen feledésbe, és példaképnek tartjuk őt, és fontos nekünk az, hogy a gyerekek is lássák ezt, és belenőjenek ebbe a példába. Ennek egyrészt van egy üzenete, egy lelki üzenete, amit annak idején Mindszenty bíboros úr megfogalmazott. Másrészt pedig az iskolában ez egy hagyomány, amivel próbáljuk megmutatni azt, hogy ez az 1 millió magyar imádsághoz hozzájárulunk mi a magunk imádságával és a magunk zarándoklatával. Ha nincs meg a lelki háttér, az imádságos háttere egy országnak, akkor az az ország el fogja veszíteni a gyökereit, és el fogja veszíteni az életét, a gerincét. A jelmondatában is benne van a Pannonia Sacra, innen vette az iskola is a nevét, hogy Magyarországot megszentelje valami módon, ezt a szakrális elemet életben tartsa, terjessze Magyarországon. Mindszenty sok templomot alapított, közösségeket hozott létre, szerzetesi és világi közösségeket egyaránt, és ez az iskola is egy ilyen világi közösség, ebben az egyházi közösség alkotásban kíván példakép lenni az iskola, illetőleg folytatja ezt az alkotó munkát. Mire kellene figyelni a ma emberének, ha Mindszentyre akar tekinteni? Az az alázatos, imádságos élet, ami talán hiányzik a mindennapjainkból. A hitünket közösségben is megéljük, együtt imádkozzunk, jöjjünk össze, időről időre különböző csoportokban, ne csak gyerekek hittanórán találkozzanak, ne csak vasárnap a misén találkozzunk, hanem éljük a mindennapjainkban is a kereszténységet, illetőleg a mindennapokból néha kiemelkedve találkozzunk időről időre. Talán elindult valami, azért még nagyon messze vagyunk attól, hogy az igazi hitélet az megerősödjön újra Magyarországon, de reméljük, hogy elindult valami. Mindenképpen példakép abban, hogy elkötelezett és minden körülmények között kitartó hittel, az Istenhez való hűséggel próbálta az életét élni és a szolgálatot végezni, és hát ahogy a szolgálatát végezte, hogy nem az ő személyét érezte fontosnak, hanem az ügyet érezte fontosnak, az Isten ügyét érezte fontosnak. Ez mindenképpen egy példa egy mai embernek is. Qualche notizia filtrava. Néhány hír átszűrődött hozzánk a vasfüggönyön túlról, és így édesapám, mint mások is tisztában volt a Mindszenty üggyel, és otthon gyakran beszélt róla nekem és nővéreimnek. Mindig úgy mutatta be őt, mint az Úr igaz tanítványának példáját, akit nekünk is követnünk kell. Nem voltam több mint 5-6 éves, de jól emlékszem erre. Beszélt Stepinac bíborosról, beszélt Visinszky bíborosról, Berán bíborosról is, de mindenek előtt Mindszenty volt a példaképe nagy bátorsága miatt. Apánk őrizte, növelte ezt az emléket. Amikor beléptem a szemináriumba, hogy megkezdjem a papság felé vezető utamat, mindig előttem állt valami módon ennek a személynek a példája. Ez a papi modell, aki követte Krisztust. Soha nem tagadta meg őt, bármibe is került ez. Mondhatni adósságom, hálából fakadó kötelességem volt, hogy imádkozhassak Mindszenty bíboros sírjánál még mielőtt meghalok és köszönetet mondjak,
Köszönetet mindazért a jóért, amelyet nekem adott. Grazie per tutto il bene che mi hai fatto. No? Sì. 21 évvel ezelőtt, amikor Mindszenty Bíboros földi maradványait Máriacelből hazahozták Esztergomba, és itt eltemették a bazilika kriptájában, akkor is nagyon nagy részvétellel történt ez. Aztán II. János Pál pápának az esztergomi látogatása során szintén megrendítő volt, hogy ő lement a sírhoz, és ott imádkozott, tiszteletét tette a hitvalló bíborosnak a sírjánál. Tehát azóta minden évben megvan ilyenkor május elején Mindszenty Bíboros halálának az évfordulóján ez a szentmise, amikor imádkozunk immár a boldog elavatásáért is. Azt hiszem, hogy az idén is nagyon szép részvétellel zajlott ez a szertartás. Sokan vannak a világban, akik nagyon tisztelik Isten szolgálja Mindszenty Bíborost. Sokaknak a fiatal korában egy olyan eszményképet jelentettek ezek a közép-kelet-európai mártírsorsú főpapok, hogy a saját hivatásukat is ennek köszönhetik. Tehát nem az első olyan bíborost ismertük meg Carlo Caffarra személyében, akinek ez a saját élet története és hivatása szempontjából is egy döntő esemény volt. Il suo significato consista... Mindszenty Bíborosnak nagy tanúságtételében áll jelentősége, amelyet az Úrnak ez a tanítványa, az egyháznak ez a pásztora Krisztus mellett tett. Ennek következtében nagy tanúságot tett az emberre vonatkozó igazságról is. Úgy vélem, ez ennek a püspöki alaknak a jelentősége. A homéliában azt mondtam, hogy amit ő tanúsított, annak mintegy letéteményé kell válnia a nemzetetek emlékezetében mindörökre. Nemzedékről nemzedékre emlékeztetni kell a gyerekeket, a fiatalokat ezekre a nagy személyiségekre, akik nemzetetek történetét megjelölték. Az ő tanúságát meg kell őrizni a nemzetetek lelkiismeretében. Mit is jelent ez? Azt, hogy ne veszítsétek el nemes ivoltotok emlékét, ne veszítsétek el annak az emlékezetét, mekkora volt az ára a szabadságotoknak. Ne vessétek el azt az örökséget, amelyet valódi vértanú tanúságtétele öntözött. Ma a szabadság vészesebb, fenyegetett érték, de a veszélyek rejtettek. A szabadság nagy ideája, tapasztalata, amelyet a nyugat kidolgozott és megélt, 3 nagy eseményben gyökeredzik. A zsidóknak Egyiptomból való kiszabadulásában, s a törvény átadásában. A görög polisz demokráciájának tapasztalatában és a római jog nagy, szoborszerű alkotmányában. Mindhárom nagy eseménynek közös a nyelvtana. A szabadság olyan érték, amelyet meg kell osztani a többiekkel. Nem pusztán individuális érték. A kereszténység befogadta és felemelte ezt a nyelvtan. Szent Pál azt mondta, annyiban vagyunk szabadok, amennyiben képesek vagyunk szolgálni egymást. Ez a szabadság nagy hagyomány a nyugati tudatban. Napjainkban a szabadság azt jelenti, hogy sehová sem tartozunk. Szabadnak lenni, vagy legalábbis azt akarni, azt jelenti, hogy nem csak elfeledjük a többiek javát, de akár a többiek java ellenében leszünk szabadok. Tehát elérkeztünk egy olyan formához, ahol a társadalmi kötelék annak a veszélynek van kitéve, hogy megszakadjon, és egymással szemben álló individuumok egymás melletti létévé váljon. Úgy hiszem, hogy a népetek mindenek előtt a múlt században történt szenvedések miatt, amelyek a nép méltóságáért, a nép szabadságáért váltak értékessé, nem feledheti el mindezt. Úgy gondolom, ebből a szempontból sokat adhattok Európának. Amikor azt mondtam, Mindszenty népetek lelkiismeretének részévé vált, ne törőjétek ki onnan soha, alapjában véve, erre utaltam. Volt egy sajátos kongresszus Budapesten a Központi Szeminárium dísztermében. Több kongresszust tartottak itt különböző szervezésekben, történészek. A mi programunk abban különbözött, hogy
Elsősorban Mindszenty Bíboros életszentségét vizsgáltuk, illetve a kapcsolatát saját korának egyházával. Tehát a többi magyar püspökök és papok, szerzetesek és világiak, a Kárpát-medence többi vértanúi és hitvallói. És kiderül az, hogy az ő személye az nem elszigetelt jelenség volt. Persze mindenkinek megvan a maga jelleme, karaktere, egyéni tulajdonsága, azonban példája ezrekének ilyen volt az ő sorsa, hiszen nagyon sok embert börtönöztek be Romániában, több ezerre megy azoknak a papoknak és szerzeteseknek a száma, akik meg is haltak a börtönben. Tehát például Scheffler János boldogálvatása alkalmával az ottani történészek nagyon konkrét számokat mondtak. És kiderül az is, hogy ezek a sorsok összefonódnak, tehát személyes kapcsolat a későbbi vértanúk között. Személyes kapcsolat azokkal is, akik nem lettek vértanúk, de igyekeztek a maguk módján megállni a helyüket. Személyes kapcsolat a magyarországi vagy határon túli magyar és nem magyar keresztények között azokban a nehéz időkben. Szóval mindezek egyre inkább megvilágítják azt, hogy Mindszenty Bíboros élete jelkép is a számunkra, meg azt is egyre világosabbá teszik, hogy nem politika történetről van szó. Tehát tisztán politikai kategóriákban ez a jelenség nem érthető. Az ő életének is a legfőbb rugója az a hitbeli meggyőződése volt. Ezért lehetséges az, hogy újra és újra fölemelte a szavát különböző rezsimek idején, amikor azt látta, hogy az emberi méltóságot, az igazságot, az emberi jogot nagy veszélyek fenyegetik. Ebből a szempontból is, ha tetszik, hosszú távra érvényes, nem divatfüggő az ő alakja és az ő tisztelete. És azt hiszem, hogy azok a további publikációk, amelyek a dokumentumokból születnek, ezt a képet egyre inkább megerősítik. Szóval úgy tűnik, hogy az ő életszentségének most már semmi se árthat, és úgy is tűnik, hogy lassanként egy megvilágosodott és megbékélt képünk kezd kialakulni a múltról, valahogy úgy, ahogyan Kafara Bíboros mondta a prédikációjában, hogy hát körülnéz az üldözött, igaz, és sok mindenkit nem talál már ott maga körül. Szóval a gondviselő Isten vezeti az emberiséget a történelemben, vezeti a mi népünket is, vezeti az egyházunkat is, és ahogyan az évek telnek, úgy rajzolódik ki a távlatban is azok helytállásának a szépsége, akik azoknak az időknek a terhét viselték. Minden évben voltunk, és most meg a születésének a 120. évfordulója, és nagyon nagy tisztelői vagyunk neki. Szeretnénk, hogyha minél hamarabb boldoggá avatnák, és erre fohászkodunk. A magyarságnak egy olyan hőse és példaképe, akire igazán föl lehet nézni. Igen, és a szentélyavatási poszpulátora sajnos már nem érhette meg ezt az évfordulót, de azzal is a legszorosabban együttműködtünk. Az 1 millió magyar imádkozó társaságában benne vagyunk, hát most már ugye túl vagyunk az 1 millión, és úgy, ahogy a férjem is mondta, őt tudom ismételni, hogy bízunk benne, hogy minél előbb a szentjeink körébe tisztelhetjük őt. Olyan példakép, akire föl lehet nézni, mert egyszerűen, amit ő tett, az példátlan. Ezt mi nem tudjuk megtenni. Ehhez olyan lelkierő kellett, ami neki volt. A mieinkben nincs meg sajnos ma már. Most a zarándokbuszon, amivel jöttünk, a Ferences atya elmondta, hogy milyen ember volt. Tehát már, amikor még csak pap volt, és nem is püspök Zalaegerszegen, akkor voltak, akik a misére jövet, a félidőnél kimentek, hogy egy felest bedobjanak a kocsmában. Bezáratta a kaput, és nem tudta kimenni a templomból. Határozott egyéniség volt, tűzön, vízen keresztül vitte
az Istenhez vezető út volt, és én még azért is külön egy picit tisztelem őt, ne legyen ez nőies vagy nagyon emberi, hogy az ő születésnapja az én születésnapom is. És akkor úgy gondolom, ha nehézségem van, hogy ki kell bírni, meg kell oldani erővel, erőszakossággal is, mert Mindszenty Bíboros úr is azt tette. Mindszenty Bíboros nagyon egyenes vonalú ember volt. Azt lehet mondani, hogy közérthető volt. Elég a beszédeit olvasni, vagy meghallgatni a hangfelvételeket. Sajátos stílusán túlemelkedve az állítások, a megfogalmazások akkor is mindenkinek érthetők voltak, és ma is érthetők. Szóval azt hiszem, hogy ez is egy fontos kérdés, hogy ki hogyan találja meg a szavakat, ki hogyan tud az értékekre rávilágítani. És ő ezt nagy erővel tette, és azt hiszem, hogy nem kellenek ahhoz egyetemi tanulmányok, még nem kell hozzá még egy nagyon részletekbe menő vallási kultúra sem, hogy valaki az üzenetének a lényegét megértse. Ő csodálatos ember volt, aki nagyon szerette a hazáját, őszintén képviselte, a hittel állt ki a magyarokért. Fontos, hogy vannak ilyen példaképek? Hát hogyne, nagyon fontos, és a mai fiataloknak is nagyon fontos lenne, hogy mindenki, minél több emberrel, minél több fiatallal megismertetni az ő életét, az ő munkásságát, hát így mondjam a munkásságát tulajdonképpen, hogy nagyon sokan ismerjék meg, mert ő egy fantasztikus ember volt, szóval tényleg egy csodálatos példakép. Éljünk becsületesen, szeressük hazánkat, álljuk ki az igazunkért mindenek felett, vagy mindenek előtt. Sajnos úgy érzem, hogy a magyar emberekből ez kicsit hiányzik az álhatatosság, úgyhogy ez a sok erő, ami benne volt, ez nagyon fontos lenne, hogy átsugározzon a ma emberébe is. Vannak gondolatai, amelyek visszatérnek. Ezek között azért a saját vallási értékeinkhez való hűség nagyon központi szerepet tölt be. Az, hogy a történelem, a mi történelmünk is teli van értékkel, és azt meg kell becsülni, azt tovább lehet építeni, azt érdemes tovább építeni, és nem kell szégyelni. Hogy a mi magyar történelmünk például az isteni gondviselésnek a vezetése mellett, az egy olyan történelem, amely nem a konfliktusoknak, nem a görcsös szembenállásoknak kell, hogy a története legyen, hanem egy mosolygós történelem, egy olyan történelem, ami minden szenvedés ellenére tud nyitott lenni mások felé. Hát ki más tudta volna ezt hitelesebben elmondani, nem is egyszer, mint éppen Mindszenty József, azoknak a leszármazottja, akiket valamikor a török idők után hívtak ide, hogy újra megműveljék ezt az üresen maradt földet, és akikből nagyon jó magyarok lettek. Mi van ezen szégyelnivaló? Azt hiszem, hogy az isteni gondviselés és a keresztény hit az egy olyan széles közös alap, ami képes arra, hogy a népek között is egy közös platformot alkosson, ami képes volt arra Szent István korában, hogy a magyarságot kiemelje az elszigeteltségből, és képes rá minden időben, hogy közelebb hozza a népeket. Mert az emberségnek az alapjai, azok mélyebben vannak, mint a pillanatnyi politikai, vagy akár kulturális struktúrák. Amikor Jézus Krisztus kinyilatkoztatásával szembesülünk, amikor az evangéliumot olvassuk, akkor ellenállhatatlan az a benyomás, hogy ő valóban mindent tudott az emberről, ő a leglényegesebb dolgokat tudta az emberről. Erre érzett rá Mindszenty József.